Sziasztok, én Tárnok Zoltán vagyok, ti pedig a HOC.hu YouTube csatornáját nézitek remélhetőleg újra. A mai adásban egy projektort kell nektek bemutatnom, mégpedig a BKVP1-et. Tartsatok velem! Az utóbbi egy-két évben rengeteg hasonló belépő szintű projektor érkezett hozzám, így aztán nagyjából már tisztában vagyok azzal, hogyha meglátom a specifikációt, mit fogok kapni. Persze vannak kivételek, mint a BKVP1-nél is, ami enyhén szóval is meglepett sok tulajdonsága kapcsán. Mielőtt ezeket a tulajdonságokat elmesélném, elmondanám, hogy mit tapasztaltam a projektorral, természetesen a szokásos menetrendet követjük, vagyis előbb kicsomagolunk, aztán papírformázunk, és a végén jöhetnek a tapasztalatok. Csapjunk akkor bele a kicsomagolásba. A kicsomagolás ennél a projektornál nem volt egy túl bonyolult dolog. Maga a doboz jól láthatóan valamilyen OEM terméket takar, és ezt megerősítette a netes keresésem is, hiszen ugyanezt a projektort megtaláltam egy másik gyártó termékei között is. Igaz, némi kis különbség volt a kettő között. A kicsomagolás túl sok érdekességet nem hozott, hiszen nem találunk túl sok mindent a dobozban. Van egy eudogós borotvakábelünk, van egy infrás távirányítónk, van egy leírásunk, van egy AV kábelünk, és van a projektorunk. Más nincs. A doboz tartalmán tehát viszonylag gyorsan túl tudunk jutni. Ha a távirányítót megnézzük, ez egy viszonylag egyszerű darab, hiszen nem bluetoothos, hanem infrás, ami örömteli, hogy a távirányítón találunk dedikált gombokat a trapézállításhoz, illetve az élességállításhoz is, úgyhogy ezt nem kell a menüben keresgélni, hogyha valamiért elállítódna. Sokkal érdekesebb a projektor, a borotva kábelből rögtön ki is derült, hogy nem külső, hanem belső tápos a szerkezet, ehhez képest nem túl nagy és nem túl nehéz. A gép elején találjuk az objektívet, itt találunk kamerákat, ezekről majd fogok még mesélni. Van egy elég jól kinéző borítólapunk itt elől, az oldalán megtaláljuk a csatlakozókat, itt van egy AV csatlakozónk, egy fejhallgató csatlakozónk, két HDMI csatlakozónk és egy USB csatlakozónk. Hátul nem találunk igazából túl sok mindent, van egy infravevőnk, van két rácsunk, ahol a levegő ki, illetve belép, ezen az oldalon a rács eltávolítható, ott alatta van egy szűrőnk is. Ezen az oldalon nincs semmi más, csak a tápkábelnek a csatlakozója. A gép alja sem rejt túl sok érdekességet, hiszen itt sem találunk túl sok mindent. Van egy hangszóró rácsunk itt alul, van egy középső menetes ilyen kis csatlakozónk, amiben egy lábat tudunk tekerni, illetve eltávolíthatóak a gumitalpak a projektor alján, ide lehet fölcsatlakoztatni a szabvány, 4 csatlakozási ponttal rendelkező plafonra vagy falra rögzíthető projektortartókat. A külső tehát szerintem jó lett, nagyon jók az anyagok, nagyon jó a minőség, vastag a burkolat, talán ez az arany szegély, ami körbefut, egy picit sok, de hát egy kínai termékről van szó, úgyhogy ezen nagyon nem lepődünk meg. Jöhet is akkor a papírforma. A BKVP1 egy Full HD felbontású projektor, ami azt jelenti, hogy a natív felbontása 1920x1080 képpont. A kép méret lehet akár 300 colos is, ez nagyjából 7 méter, ami szerintem egy kicsit azért túlzás. A fényerő a gyártó szerint 260 anzi, a lámpa fényereje pedig 10.000 lumen. Elektronikus és automatikus a fókuszállítás is, illetve a trapézkorrekció beállítása is. Az automatikus trapézkorrekció, illetve fókusz kapcsán érdemes megemlíteni, hogy találunk itt a gép elején kis kamerákat. Ezek a kamerák mesterséges intelligenciával vannak megtámogatva, és ez a mesterséges intelligencia az, ami a kivetített képet le tudja olvasni, és ez alapján be tudja állítani a fókuszt, illetve be tudja állítani a trapézkorrekciót. Ez a projektor egyik legnagyobb érdekessége, legalábbis a gyártó szerint. Van a gépben Bluetooth, mégpedig 5.0-ás, és találunk benne Wi-Fi-t is, mégpedig olyat, ami a 2,4, illetve az 5 GHz-es hálózatokat is támogatja. A csatlakozókról a külső kapcsán már beszéltem, úgyhogy nem maradt más, mint a hangszóró, ebből egy darabot találunk a gépben, ez 5 wattos a gyári adatok szerint. Hát ennyi a specifikáció, hogyha egy picit még jobban bele szeretnéd ásni magadat, akkor a YouTube-on a videó alatt természetesen megtaláljátok az írott cikkemre mutató hivatkozást, azt olvassátok el, ott még egy picivel több adatot találtok majd. Itt most azonban bele fogunk vágni inkább abba, hogy milyen volt ezt a projektort használni, illetve milyen tapasztalatokat szereztem vele. Ahogy itt a videó elején említettem, egy kicsit beképzelt voltam, azt gondoltam, hogy megnézem a specifikációt, és már nagyjából látni is fogom azt, hogy mit tud ez a gép, viszont ennél a projektornál azért egy picit koppantam. És szerencsére nem negatív, hanem pozitív értelemben. Ugyanis az a helyzet, hogy elég sok hasonló képességű géppel találkoztam mostanában, amik ilyen 200 és 400 anzi közötti fényárammal vagy fényerővel rendelkeztek. A gyártó azt mondta, hogy ennél a gépnél 260 anzit találunk, ami
Szerintem nem igaz, egész egyszerűen nem igaz, mert nekem kevésnek tűnik. Az eddigi tapasztalataim, illetve a többi projektorral való összehasonlítás alapján azt tudom mondani, hogy ennek a gépnek a fényereje szerintem inkább olyan 300-320 ANSI körül lehet, ami azt jelenti, hogy vagy ennél a gépnél kaptunk megfelelő adatokat, vagy az összes többi gépnél hamisat, de fogadjuk el, hogy valószínűleg inkább a kettő között lesz valahol a megoldás. Ezzel együtt azt tudom mondani, hogy meglepően jó a fényereje ennek a gépnek. A jó fényerő miatt természetesen a kontraszttal sincs probléma, és a színek is meggyőzőek. Nyilvánvaló, hogy ebben az árkategóriában nem fogunk még HDR-t kapni, és a HDR nélkül sajnos azért a színek nem őrületesen jók, de ahhoz képest, amennyibe ez a gép kerül, és ahhoz képest, amit én vártam tőle, tényleg csúcs, amit kapunk. Jó a vonalélesség, és viszonylag kicsi a trapéz korrekciónál megszokott homályosodás is. Kipróbáltam a gépet természetesen többfajta módon, ami azt jelenti, hogy tükröztem rá a telefonom képét, ez egyébként Android és iOS esetén is lehetséges. Kipróbáltam USB-n keresztül felvitt képanyaggal, illetve kipróbáltam HDMI-n keresztül is, és minden esetben ugyanazt tapasztaltam, lényegében kifogástalan képminőséget. Én nem próbáltam ki a 7 méteres képátlót, szerintem ti se tegyétek, minden esetre a 120 colos képátlóval rendelkező vásznomon a kép még mindig tökéletes volt, és ugye 120 coll az nagyjából 3 méteres képátlót jelent, ami azért nem egy tévéméret. A filmek, illetve a mozizás mellett a telefon kivetítést használtam még a játékra is, mert hát ez a projektor értelemszerűen játékra is tökéletes lesz. A telefon kivetítés azért jó, mert ott a Bluetooth 5.0 miatt viszonylag kicsi a késleltetés, tehát a telefon képernyőjén játszott játékot nagyon jól tudjuk követni a nagy vásznon is, és nyilvánvaló, hogy mivel van HDMI, a konzolok képét is ki tudjuk vetíteni a falra, így aztán a kedvenc játékaitokat akár 3-4 méteres képátlón is képesek lesznek játszani. És hát mi a véleményem erről a projektorról? Nos, hát röviden annyi, hogy igazából nagyon meglepett a képminőség, meglepett a fényáramnak a mennyisége, meglepett a vonalélesség, és úgy általában a kép minősége is meglepett, hiszen ez egy belépő szintű projektor, amiért most kuponkóddal mindössze 52 000 forintot kérnek cseh raktárból, ez pedig szerintem ezért a teljesítményért elég alacsony ár. Ha szükséged van egy használható projektorra, de nem ragaszkodsz az Android operációs rendszerhez, akkor azt ajánlom, hogy nézd meg mindenféleképpen, szerintem vásárlásra ajánlott kategória. Hát ebben a videóban nagyjából ennyit szerettem volna elmondani, úgyhogy most jött el az ideje, hogy rákattints a like-ra, feliratkozz a csatornára, megnyomd a harangot, hogy ne maradj le a későbbi adásokról sem, illetve hogyha valamelyik ismerősöd szeretne mostanában projektort vásárolni, akkor oszd meg vele ezt a videót. Legyetek jók, vigyázzatok magatokra, én pedig nem sokára jelentkezem egy újabb teszttel. Sziasztok!